Sziasztok! Ma az infláció témakörét járjuk körbe. Kezdésként nézzük meg, hogy mit jelent maga az infláció. Ez nem más, mint az általános és tartós árszínvonal emelkedés. Így nem beszélhetünk akkor inflációról, hogyha ideiglenesen egy-egy termék ára emelkedik csak meg. Az átlagos ügyfélre vonatkozó fogyasztói kosarat a KSH állítja össze, és folyamatosan figyelemmel kíséri a magyarországi árak alakulását. Mivel minden ember kicsit mást vásárol, azaz más a fogyasztói kosara, mindenki picit másképpen fogja megélni az áremelések hatását. Infláció viszont nem csak Magyarországon van, hanem mindenhol, ahol használnak pénzt. Elvégre ez nem más, mint a pénzromlás. Az árszínvonal emelkedés mértéke minden országban és minden évben más és más. Ennek egy egészséges szinten tartása a kormányzatok és a jegybankok közös feladata. Az infláció szintje szerint megkülönböztetünk kúszó, vágtató és hiperinflációt. A kúszó inflációnál az árak éves szinten csak néhány százalékkal nőnek. Van, hogy már annyira megszokottá válik a jelenség, hogy fel sem tűnik. Ez a szint a legjobb, kicsit hajtja a gazdaságot, de nem terheli túl. Ekkor viszont megvan a veszélye annak, hogy ha nagyon alacsony a szintje, akkor átcsap deflációba, ami viszont már káros tud lenni. Amikor az árak növekedése kétszenvegyű, akkor az már vágtató infláció. Egy tartalékokkal rendelkező, amúgy stabil gazdaság még ezt is elbírja, máskülönben problémát tud okozni. Ennél a szintnél az emberek a gyors pénzromlás miatt kevés hazai pénzt tartanak, a vagyonukat vagy valamilyen stabilabb külföldi pénzben tartják, vagy befektetik, esetleg tartós fogyasztási cikket vesznek rajta. Ha nem sikerül szinten tartani, vagy visszahűteni ezt a mértékű inflációt, akkor megvan az esélye, hogy hiperinflációba csap át. A tankönyvekből talán már ismert a pengő hiperinflációja, amely több hatás együttes, egymást erősítő eredményeképpen tudott kialakulni. A hiperinfláció esetén az sem ritka, hogy havi szinten 100%-ot emelkednek az árak. Tehát ami ma 100 forint, az a következő hónapban 200, utána már 400, fél év után már 3200, és év végére eléri a 204.800 forintot. Ezzel már egyetlen gazdaság sem tud lépést tartani. Nézzük meg, hogy milyen hatással van az infláció a gazdaságra. Ha a szintje egy optimális szinten áll meg, akkor a fő feladat ennek a szinten tartása. Ezt szokták inflációs célnak megjelölni, mivel ez egy stabil, kiszámítható gazdaságot eredményez. Ha a szintje túl magas, akkor fennáll a hiperinfláció veszélye. A veszélyhelyzet szele az embereket arra ösztönzi, hogy felhalmozzanak amúgy szükségtelen dolgokat, vagy éppen szükségtelen mennyiségben. Ahol lesz kereslet, ott lesz kínálat is, és ez egy öngerjesztő folyamat tud lenni. Az emberek megvesznek a szükségleteik fölött mindent, így hiány alakul ki. Ha mégis pótolják, akkor van, hogy csak magasabb áron tudják. Így, ha az emberek egyre többet hajlandóak fizetni a tartalékokért, akkor az csak még fentebb hajtja az árakat. Ez pedig még több tartalékolásra ösztönzi az embereket, ami még nagyobb áremelés felé mutat. Ekkor a legfőbb feladat a stabilitás helyreállítása. Ellenben, ha az infláció szintje túl alacsony, akkor megvan a veszélye, hogy átcsap deflációba. Azaz abban az esetben, amikor tartósan csökkennek az árak. Ez első hallásra jól hangzik, de ez nem egy sima Black Friday, hanem egy olyan helyzet, ami megállíthatja a gazdaságot. Elvégre miért vennél meg ma bármit, ha jövő hónapban olcsóbban kapod meg? Ebben igazad is van, de munkabért és fogyasztáshoz mérten tudnak fizetni a cégek. Többek között neked is. A túl alacsony infláció veszélye még az úgynevezett likviditási csapda. Mivel az államháztartási hiányt egyrészt hitelekből, másrészt állampapírokból fedezik, így kiemelten fontos, hogy legyen miből kifizetni, legalábbis számszakilag. Ekkor vagy több adót szednek be, ami megterheli a gazdaságot, vagy elinflálják az adósságot. Ez utóbbi esetben számszakilag ugyan kifizetik a szükséges pénzt, ennek vásárlóértékét viszont rontják. Ha ez nem megy, akkor gyakorlatilag fizetésképtelenség áll be. Így ekkor a fő feladat, hogy élénkítsék a gazdaságot. Következő lépésként beszéljünk egy pár szót az infláció okairól. Egy termék árát alapvetően az határozza meg, hogy a termelők milyen áron hajlandóak eladni, és ezért a vevők mennyit hajlandóak fizetni. Ez pedig a kereslet és a kínálat. Ha ábrázolni szeretném, akkor ezt így tehetem meg. A jelölése a kínálati függvénynek S, a keresleti függvénynek D az angol megfelelője után.
Láthatod, hogy minél magasabb a termék ára, az eladók annál nagyobb mennyiségben hajlandóak a piacra vinni. A vevők viszont annál kevesebbet vesznek meg belőle. A kettő meccéspontja az egyensúlyi ár. Ez az ár nincs kőbevésve, folyamatosan változik. Így az infláció indulhat kínálati oldalról is, azaz a termelők irányából. Ha egy terméknek megnőnek a termelési költségei, akkor azt vagy beépítik az árakba, vagy leáll a termelés. Elvégre, ha veszteséggel termelne, akkor inkább nem termel. Ilyen növekedés lehet akkor, hogyha az alapanyag ára nő meg, vagy akár akkor is, hogyha magasabb bért kell fizetnie a dolgozóknak. Ha indulhat a termelők irányából, akkor az infláció indulhat a vásárlók irányából is. Ha az emberek könnyebben jutnak pénzhez, akkor szívesebben vásárolnak jobb minőséget, vagy éppen többet. Elvégre mindenki szeretne jobban élni, így a plusz pénzt nem feltétlenül tartalékolják, hanem egy részét felélik. Ilyen eset például akkor fordul elő, hogyha alacsony kamattal a bank könnyebben ad kölcsönt, de akár akkor is, hogyha jelentősebb béremelést kapnak. Ha magasabb árat hajlandóak fizetni, akkor azt így lehet ábrázolni. Jól látható, hogy ha a fogyasztó valamiért többet hajlandó fizetni, és akár többet is vásárol, akkor az eladók a kínálatot ehhez fogják igazítani. Lehet, hogy többet termelnek, de a magasabb ár az garantált. Ezért nem kell őket megszólni, te is ezt tennéd. Az infláció következő oka a bérinfláció. Ez mind a két eddigi okot erősíti. Itt nyilván nem egyetlen cég béremeléséről beszélünk, hanem arról, hogyha ez tömeges jelenség. Márpedig az lesz elvégre, hogy ha a szemközti cégnél ugyanazért a munkáért jelentősen többet fizetnek, akkor a dolgozó oda fog átmenni. Ha a cégeknek magasabbért kell fizetnie, akkor ennek költségét beépítik az áraikba, így a termékek drágábbak lesznek. Mivel a dolgozó többért kap, így megengedheti magának, hogy többet vagy drágábban vásároljon. Ez pedig a kereslet irányából ad okot az áremelésre. Így a béremelésnek csak egy igen rövid ideig van hatása. A következő ok az inflációs várakozás. Ez igazából nem egy kézzelfogható ok. Ha az eladók többsége azt gondolja, hogy mire a termékét sikerül értékesítenie, addigra úgyis fentebb mennek az árak, akkor a saját árait is ehhez fogja igazítani. És ez a pont már önmagában is létrehozza az inflációt. A videó legelején láthattad, hogy a pénzromlás minden országot érint, de nem ugyanolyan mértékben. Így, ha a gazdaságilag szorosan együttműködő országoknál az egyiknél kisebb, a másiknál nagyobb mértékű az infláció, akkor megvalósul az importált infláció. Ezt leginkább eltérő pénznemmel rendelkező országoknál a legkönnyebb megfigyelni. Tegyük fel, hogy van egy termék, ami 1000 euróba kerül. Amikor az euró árfolyama 300 forint per euró, akkor ezt Magyarországon 300 000 forintért kínálják. Ha a forint gyengül, mondjuk 350 forint per euróra, azaz 1 euróért több forintot kell kifizetned, akkor ugyanezért a termékért már 350 000 forintot kell fizetned ahhoz, hogy a gyártó megkapja az 1000 euróját. Az inflációra hatással van a gazdaságban jelenlevő pénzmennyiség is. A pénzmennyiségre közvetetten a kormányzatnak, valamint közvetlenül a jegybanknak van ráhatása. Ezt például alapkamat változtatásával vagy új pénz nyomtatásával tudják elérni. Erre neked sem fogyasztóként nincsen hatásod, sem pedig akkor, hogyha termelő tevékenységet végzel. Legalábbis célszerű a pénznyomtatást meghagynod az államnak. Ha az alapkamatot emelik, akkor nehezebb hitelt felvenni, de növekszik a megtakarítási kedv. Ezáltal kevesebb elkölthető pénz lesz a gazdaságban, és így egy kicsit hűteni tudják azt. Mivel az állampapírok kamatait ki kell fizetni, ehhez pénzt kell előteremteni. Az állam válaszol a között, hogy csődbe megy, vagy elinflálja a pénzt. Általában az utóbbit választják. Ezért is van feltűnő hasonlóság a KSH által rögzített inflációs szint és az állampapírok kamatainak grafikonja között. Nézzük meg, hogy milyen hatást gyakorol az infláció a gazdaság szereplőire. Mint mindennek, ennek is vannak nyertesei és vesztesei is. Az infláció egyik nyertese a hitelfelvevő. Mivel a tőke tényleges értékét rontja az infláció, így valamelyest könnyebb visszafizetni. Itt természetesen az alkalmazott kamatláb ezt befolyásolhatja. Másik nyertese a befektető. Mivel a befektetők nem készpénzben tartják a vagyonukat, így a befektetés pénzreváltásakor várhatóan minimum a vásárlóértéket megtartják. Az infláció vesztesei között vannak a hitelezők.
Mivel ők csak később kapják vissza a pénzüket, számolniuk kell azzal, hogy közben az összeg vásárlóértéke romlik. A vesztesek között vannak a nyugdíjasok is. Az ő nyugdíjukat csak jelentős időbeli csúszással igazítják az inflációhoz. Épp ezért szükséges, hogy tervezd a nyugdíjadat. Másik vesztes az, aki csak a munkabérére támaszkodik. Mivel a munkabér vásárló ereje csak ideiglenesen tud nőni, hosszú távon a béremelések hatása elolvad. Ráadásul a bérrendezés jellemzően soha nem előzi meg az árak növekedését, mindig időbeli csúszásban van. A vesztesek negyedik csoportja az, aki csak készpénzben vagy bankbetétben takarít meg. Ekkor a pénzromlás rontja a pénzük vásárlóértékét. Így bár megmarad a pénz, de közel sem kapnak érte annyi terméket vagy szolgáltatást. Kérdezheted, hogy hogyan tudsz védekezni az infláció ellen. Mivel az infláció nem más, mint a pénzromlás, így a legkönnyebben úgy tudsz védekezni, ha nem tartod készpénzben az összes pénzedet. Válaszolj olyan befektetést, amely igazodik hozzád és a céljaidhoz, valamint az infláció szintje fölött tud termelni. Sok lehetőség közül választhatsz, alkalmas eszközök lehetnek például a kötvények, a részvények, a kötvényt és részvényt tartalmazó befektetési alapok akár aktívan, akár passzívan kezelt formában. Jó megoldás lehet akár az alternatív befektetés is, hogyha értesz hozzá. Ilyen lehet akár a nemesfém, de akár a gyűjtemények vagy éppen a képzőművészeti alkotások is. Befektetésnek mondjuk nagy tőkeigényű és sok hozzáértést igényel, de jó eredményeket érhetsz el az ingatlannal is. Ha nem szeretnél ingatlannal foglalkozni, csak a nyereség részét kéred, akkor választhatsz ingatlan alapot is. Amit viszont erre a célra nem tudsz felhasználni, az a bankbetét és az állampapír. Ezek ugyanis jellemzően az infláció alatt teljesítenek, tehát a pénzed veszít az értékéből. Összefoglalásként elmondhatjuk, hogy az inflációra egy bizonyos szintig szüksége van a gazdaságnak ahhoz, hogy működjenek a motorok. Ehhez viszont neked is alkalmazkodnod kell annak érdekében, hogy később ne jelentsen számodra problémát a pénzed értékének csökkenése. Válasz olyan befektetési formát, amely az infláció szintje fölött termel, és így lehetővé teszi számodra a gyarapodást.